Üdvözlöm a kedves nézőket, Dudás Lajos vagyok, és a Kocka el van vetve mai epizódjában egy magyar fejlesztésű posztapokaliptikus játékot, a Salt Lands-et fogjuk megismerni. A Salt Lands-ben a játékosok különböző képességekkel rendelkező karaktereket alakítanak, akik a világégés után, az apokalipszis után kiszáradt óceánmedrekben próbálnak menekülni az őket kergető raiderök elől. A játék célja az, hogy a különböző pletykákat, híreket összegyűjtsék a játékosok, és ebből kiderítsék, hogy hol van az adott térképről, az adott óceánmeder részből a menekülési útvonal, ahol lehet innen kijutni, és utána a játékmódoktól függően megfelelő számú győzelmi kártya felmutatásával tudják megnyerni a játékot. Nézzük meg, hogy mi van a dobozban. Mielőtt egyáltalán kinyitnánk a dobozt, nagyon fontosnak tartom megjegyezni, hogy a Salt Lands egy gyönyörű, szépen megvalósított, nagyon igényes játék. Mind a doboznak a minősége, grafikája, mind magának a játéknak a megvalósítási minősége és a grafikai munkája gyönyörű, szép. Ha kinyitjuk a dobozt, legelőször a szabálykönyvet találjuk a dobozban. A szabálykönyv, ami elsőre egy kicsit ijesztőnek hathat, ugyanis a játéknak nagyon sok játékmódja van. Először találunk egy oldalt a komponensekről, utána egy kis sztorit, és utána elkezdődik egy kétoldalas táblázat, aminek a segítségével tudjuk dönteni, hogy milyen játékmódban játszunk, a játékos számtól függően bizonyos dolgokat milyen mennyiségbe kell elhelyezni a játékba, milyen nehézségen játszunk, és a játékos számtól függően még a térkép is, kétféle térkép van, egy kicsi és egy nagy, tehát ezt is meghatározza. Vannak különböző tokenek a játékban, ezek nagyon fontosak, mert effektíve a karakterek ezeket a tokeneket szedik fel a pályán, és ebből kapnak új felszerelést, új legénységet, ebből tudnak következtetni a pletyka jelzőknek a helyére és mozgatni őket, új lapkákat felfedni, és győzelmi kártyákat összeszedni, tehát mindent a játékban a játékosok ezekből a kis tokenekből szednek össze. Itt vannak a 6 féle raider figurák. Ezekkel nekem a tesztjátékok alatt annyi gondom volt, hogy az összes fajta egyszínű. És bár vannak olyanok, amik nagyon jól elkülönülnek egymástól, de van 3 féle jármű például, aminek lánctalpa van, és ezeket első nézésre nem a legjobb megvilágításba, nem a legegyszerűbb megkülönböztetni egymástól. Talán ezek a raider jármű kis figurák lehetnének különböző színűek, mint ahogy ezeknek a raider figuráknak a kártyái, a kártyáin az art különböző színű, tehát például a Speedster piros, a kamion fekete, a platós teherautó barna, talán lehetett volna itt is egy kis különbséget tenni a figurák közt. A karakterek azok jó öreg papír, ilyen álló standik, ami nekem nagyon szimpatikus. Ugye a 2017-ben legjobban várt játékok listája a videónál emlegettem is, hogy mennyire zavar engem az, hogy minden játékban ész nélkül figurákat raknak. Ebben a játékban semmi szükség nincs karakterfigurákra, tökéletesen megteszik ezek a standik is. És itt láthatjuk 3 színben, kék,
piros és zöldben a 3 pletyka jelzőt, amit majd mozgatni akarunk a térképen. Kisalakú kártyákból vannak a pletyka kártyák, ezek segítenek nekünk, ezeket kell mindenképp felfednünk, és ezek segítenek nekünk meghatározni, hogy merre mozognak a pletyka jelzők, az időjárás kártyák, ugyanis a játéknak az egyik legötletesebb része az, hogy a játékot minden karakter egy úgynevezett lencéllel kezdi, tehát ebben a kis vitorlás kerekes járművel, és a mozgásukat ugye jelentősen befolyásolja a szél. És ez az időjárás kártyák, kikerestem, itt van, szóval róla van szó, egy lencél. És ezek az időjárás kártyák mondják meg nekünk körről körre, hogy milyen a szélerősség és a szélirány. Mihelyest a játékosok lecserélik a vitorlás járművüket robbanómotoros járműre, ugye onnantól az időjárás nem kell figyelembe venniük. Ahány angol nyelvű videó review van a neten a Swordslandsről, mindenhol elmondják, hogy hát jó ötlet ez a vitorlás járművel való indulás, de semmi értelme nincs, mert az első adandó alkalommal az ember úgyis lecseréli robbanómotoros járműre. Minden tiszteltem az amerikaiaké, szerintem nekik van egy enyhe fixációjuk a gépkocsikon. Abszolút végigjátszható a játék vitorlás járművekkel, sőt az alapvitorlási járműhöz képest van 2 fejlesztett, amit össze lehet szedni. Az egyiknek van egy páncélzata, a másik pedig a kezünkben tartható kártyák számát befolyásolja pozitívan, mind a 2-vel végig lehet játszani a játékot. Ha robbanómotoros járművel akarunk közlekedni, kiszámíthatóbb lesz a mozgásunk, ugyanakkor ha hajlandók vagyunk kockáztatni a vitorlás járművel, akár sokkal többet is mozoghatunk, mint benzines járművel. Magát a táblát ezekből a lapkákból kell összerakni. Jól látható, hogy vannak olyanok, amiknek a hátulján start felirat van. Mind a kicsi, mind a nagy táblát úgy kezdjük összerakni, hogy megkerestem a 4. is, hogy van egy olyan start lap, amin rajta vannak az égtájak, tehát mint egy iránytű. Mindegyik, ha kicsi, ha nagy térképet csinálunk, ez a kezdő lap, és akkor a pálya méretétől függően 2 vagy 3 start feliratú lapot még elhelyezünk képpel felfelé, mellé, és utána teszünk még véletlen, tehát az adott pályaméretnek megfelelő egyéb lapkát. Ezeket képpen lefeltesszük le, van ugye egy északirány rajta, ami meghatározza, hogy hogy kell hozzáilleszteni a startlapkákhoz, és a startlapkákra a játék elején véletlenszerűen felteszünk tokeneket, tehát különböző erőforrásokat, plusz legénységet, plusz felszerelést, győzelmi kártyát, a pletyka kártyákat felhúzó lapokat, és így tovább. Ezekre a további lapkákra viszont csak akkor kerül fel token, hogyha felfedezzük őket, és felfedjük. Felfedezni ezeket a lapkákat úgy lehet, hogyha a pletyka kártyákkal mozgatjuk a pletyka jelzőket, és azok még felfedezetlen lapkára mennek, akkor egyből fel kell fordítani, vagy ha van távcsövünk vagy térképünk. Beszéltünk róla, hogy zseniálisan jó és nagyon élethűen megvalósított része a játéknak a vitorlás járművekkel való közlekedés, és a szél. Ez a szél irányjelző, ezt el kell helyezni a tábla mellett, és akkor minden körben az időjárás, ahogy változik, a szélirány változhat. Van egy Raider Bag is a dobozba, amit igazán nem tudom mire lehet használni, talán a token húzásra, és az alapdobozban, az alapjátékban 6 darab karakter van. A karakterlapoknak 2 oldal van, az egyiken látszik, hogy milyen induló felszerelést kap az adott karakter, és ha ezeket a felszereléseket összeszedtük, akkor megfordítjuk a karakterlapot és lerakjuk
az asztalra a tábla mellé. Mindegyik karakter helyen, minden karakterlapon van egy hely egy járműnek, és 3 cargo hold. Minden olyan kártya, aminek van egy ugyanilyen fejrésze, ha felhúzzuk, el kell helyeznünk itt ezen a karakterlapon a cargo holdba, ilyen az induló karakterünk, az extra legénység és bizonyos felszerelési tárgyak, azok a kártyák, amiken nincs ilyen szimbólum, azokat kézben tartjuk. Hogy mennyi lapunk lehet a kezünkbe, azt ez a kézben tartható lapok számát jelző kis ikon szimbolizálja. Ugye már az elején, ugye ez 15-öt mutat így üresen, 5, 10, 15, de ezt már módosítja, hogy el kell helyeznünk a karakterünket ezen a lapon. A 6 karakter, mindegyik karakternek van valami speciális képessége és felszerelése. A kislány, a felderítő, a tudós, a plowman, hát szántóvetőt jelent, nem tudom mire akar utalni a játékba, ő egy ilyen harcias karakter. A gyógyító és a gyújtogató. Összedobok mindjárt egy kisméretű kezdő térképet, és kicsit beszélünk a szabálykönyvről, és hogy hogyan is működik a játék. Mint a kedves nézők láthatják, felpakoltam egy kezdőállást, egy kisméretű térképen. Mindjárt elmondom, hogy nagyjából mi micsoda, de térjünk vissza egy kicsit a szabálykönyvre. Az ember a szabálykönyvet, a Saltlands szabálykönyvét kinyitja, egy kicsit ijesztő, ugyanis a szabálykönyv avval kezdődik, hogy 2 oldalon keresztül különböző táblázatok segítségével kiválaszthatjuk, hogy milyen játékmódot is akarunk játszani. A szabálykönyv 4 pontba szedi ezt a választást. Először meghatározzuk, hogy hány játékos van. Ugye 2-től 6 játékosig vagy a tutoriál, vagy a kooperatív, vagy a kompetitív, vagy a klasszikus módot ajánlja, egy játékos esetén a szóló módot. Ugye, ha nem egy játékossal játszunk, akkor kiválasztjuk a game módot, ugye, ami ebben az esetben ugye lehet tutoriál, kooperatív, kompetitív és klasszikus. A tutoriálnak easy nehézséget ajánl, az összes többinek választhatunk easy, medium vagy hard nehézséget, és miután ezt megtettük, a következő oldalon megint van egy táblázat. Ez a táblázat mondja el nekünk, hogy nagyjából milyen paklikat kell, hány kártyával, hogy kell felpakolni. Legelőször is ugye az van, hogy hány játékos nyerhet. Ugye a játék támogatja azt klasszikus módban, hogy a játékosok szövetségeket kössenek egymással, elárulják egymást. Én szerintem egy kicsit túl van bonyolítva a dolog, kicsit túl van játszva, ugyanis ha meg is beszélnek bármit a játékosok, hogyha egy valaki felszedi a több győzelmi kártyát, onnantól, ha ő felszedte, akkor semmi értelme nincs annak, hogy bárkivel szövetséget kössön és együtt nyerjenek. De a játék lehetőséget ad erre, hogy az első csoport játékos bármilyen összeállításban nyerjen. Ugye nyerhet az összes játékos, ha kooperatívat játszunk, kompetitívben csak egy játékos, ugye szólóban értelemszerűen csak az egy játékos nyerhet, aki játszik. Tutoriálban pedig szintén ugyanaz, mint a klasszikusnál, az első csoport tetszőleges összeállítású játékos. Nem igazán látom, a tesztjátékokat nem igazán láttam azt, hogy hogyan lehet ezt. Mit ad hozzá a játékélményhez az, hogyha klasszikus módban mindenféle szövetségeket kötünk és eláruljuk egymást, úgyis azt számít igazán, hogy ki milyen tokent vesz fel. Ezek után megmondja a táblázat, hogy a játék megnyeréséhez mennyi győzelmi kártyára van szükség. Ugye ez úgy néz ki, hogy a klasszikus módban, miután az összes pletyka kártyát felfedtük, ami mozgatja az összes pletyka tokent, megvannak a pletyka tokeneknek a végső helyei, ezek a pletyka tokenek nem egy konkrét helyhez, hanem egy lapkához kapcsolódnak, tehát bárhova lehet tenni, hogy ne legyen útba. Miután megvan a végső helyük, egy vagy több játékosnak el kell menni arra a lapkára, ahol valamelyik ilyen pletyka token van, és le kell tenni 3 ugyanolyan színű győzelmi kártyát, mint amilyen színű ez a token, és játékosonként még plusz 1-et. A kooperatívba ugyanígy, kompetitívbe
egy ugyanolyan színű és egy bármilyen más színű, tehát összesen 2 győzelmi kártyát kellett tenni, szólóba szintén ugyanígy egy ugyanolyan színűt és egy bármilyen színűt, és tutoriálba is. Utána a játékosok számától függően meghatározzuk, hogy milyen ellenfelek, milyen raiderök lesznek a táblán. Egy játékosnál, ugye szóló módban, Speedster, platósterótól és kamion van. Amit mondtam, hogy kicsit nehéz megkülönböztetni a figurákat, ezt viszonylag könnyű orvosolni azzal, hogyha a játék elején az ember fogja minden raiderből 6 darabban, 6 figura. Ha ezeket rárakja az adott kártyára, akkor viszonylag könnyen meg lehet különböztetni őket. Megmondja, hogy játékos számtól mekkora legyen a térkép, 1-től 3 játékosig kisméretű térkép van, 4-től 6-ig nagyméretű. Meghatározza, hogy hány pakliból áll a pletyka pakli, hány lapból áll a pletyka pakli, ugye 2 játékosnál 2, 2-3 játékosnál 4, és 4-5-6 játékosnál 6. Meghatározza ez a táblázat, hogy a 3 pletyka token közül mennyi van a pályán. 1-2-3 játékosnál csak a zöld és a kék, 4-5-6 játékosnál bejön a vörös is, és azt, hogy körönként hány darab raidert kell aktiválni. Ugye ezek után még a választható difficulty, hogy választható nehézség, hogy könnyű, közepes vagy nehézen játszunk, meghatározza, hogy milyen betűjelű úgynevezett spawning pointok vannak, tehát ahol bejönnek új raiderök, és hogy mi történik, ha meghal a karakterünk. Könnyűn bármennyiszer újraélethetünk, közepesen csak egyszer, és ez mutatja is azt, hogy ha megnézzük a karaktereknek a lapját, mindegyiknek 2 oldal van, és közepes nehézségen azt kell csinálni, amikor meghal a karakterünk, akkor át kell fordítani feketére. Nehéz fokozaton pedig, ha egyszer meghaltunk, game over, kiestünk a játékból. Tehát egy kicsit én nem ebben kezdtem volna a szabálykönyvet, hogy egyből megijesszem a kezdőjátékosokat, hogy úristen, mit jelent az, hogy 3 rumor kártya, 3 pletyka kártya van, vagy hány raider aktivizálódik, szóval kicsit ijesztő. Ezek után, ami megint egy kicsit ijesztő, 1, 2, 3, 4, 5 oldal a setup. Persze megértem én, ez amiatt van, mert nagyon sok játékmód van, de ott tartunk, hogy a szabálykönyvnél a 10. oldalon tartunk, és még szó sem volt a szabályokról. Ez még csak a játékmódok kiválasztása és a setup. A setup az úgy néz ki, hogy kicsit még én is puskázok, bár már felraktam, és nagyjából már elég jól megy nekem ez a setup. Először is meg kell keverni a Mirage, a Daily Bub kártyákat. Ezek a kártyák, ezekből nagyon könnyű húzni, ezek különböző felszereléseket tartalmaznak. Meg kell csinálni a Raider decket, meg kell keverni a Raider decket, akkor használjuk, hogyha legyőzünk egy Raider járművet, akkor kifoszthatjuk, és ők nem ezekből a Mirage kártyákból, hanem a kicsit értékesebb, erősebb Raider kártyákból adnak nekünk. Vannak különböző supply kártyák, különböző képpel felfele letett ellátmánykártyák, olyan dolgok, amihez szintén hozzájuthatunk, de képpel felfele vannak. Egy generikus extra legénységkártya, mert hogy minél több legénységünk van, annál több akciót végezhetünk. A járműveket, hogyha a raideröket megöljük, lehetőségünk van a járműveiket lenyúlni, így lehet szert tenni robbanómotoros járművekre. A 3 színű győzelmi kártyák, utána ugye kiraktuk a Raider infókártyákat, tehát amin rajta van, hogy mennyit mozognak, minden járműnek megvan, hogy milyen terepen mozoghat. Ha megnézzük a láncszélt, a láncszélnek van ott fent egy barna meg egy sárgás ikon, az azt jelenti, hogy són és homokon tud mozogni. A benzines járművek, legalábbis ez a 3, són, tehát ezeken a szürkés mezőkön, és hegyeken, hegyek még nincsenek felfedve, de ezen nincs is, meg akarok mutatni egy olyan lapkát, amin vannak hegyek. Itt vannak ezek a vöröses színűek a hegyek, azon tudnak mozogni, a robbanó motoros járművek nem tudnak homokon mozogni. Ugye kiraktuk azokat a kártyát, megvan, hogy hány legénysége van. A raideröknek ez a legénység effektív az életpontja, és hogy mennyi páncélja. Erre a páncélra majd a harcrendszernél vissza fogok térni, mert szerintem az egyik
legfélreérthetőbb, számomra a legkevésbé tetsző része a szabályrendszernek a harcrendszer. És rajta van alul, hogyha megöljük az adott raidert, milyen jutalomban részesülünk. Megcsináljuk a táblát, felrakjuk a kezdő tokeneket, és létrehozzuk a sebzés paklikat. A sebzés paklik raider típusonként vannak, itt most kicsit csaltam, mert a szóló módban nem így kellene összeállítani, de az a lényeg, hogy adott szabályok szerint a legtöbb esetben úgy, hogy fogunk egy 6-os számú, egy 5-ös, egy 4-es, egy 3-as, egy 2-es és egy 1-es sebzéskártyát, és ebből létrehozunk mindegyik raider járműnek a saját sebzéspakliát. Ezeket a játék adott fázisában felfedjük, és ez mondja meg, hogy mit csinálnak a raiderök. Ugyanakkor ezek körjelzők is, tehát az első körben mindenképp fel kell fedni az összes 1-es számút, és utána már látjuk majd, hogy a második körnél tartunk, ha az összes 2-es lesz. Ezen kívül ugye megcsináljuk az időjárás paklit. Van két olyan időjárás kártya, ami ma egy kis start felirat is. Ez a 2-vel kezdünk, és minden kör végén egyet eldobunk, és bejön egy új. Ez határozza meg, hogy milyen erős a szél, ami a vitorlás járművek mozgásánál nagyon fontos, és ha ezt mind megtettük, akkor kész vagyunk a játékra. A játék úgy megy, hogy aktivizálunk egy játékost, aktivizálunk egy raidert. Aktivizálunk egy játékost, aktivizálunk egy raidert, aktivizálunk egy játékost, aktivizálunk egy raidert, és amikor az összes raider aktivizálva lett, utána az első játékos, aki a kört kezdte, neki van még egy köre, és utána, mivel már a raiderök aktivizálva vannak, utána jön az időjárás fázis, tehát eldobunk egy időjárás kártyát, és jön egy új. És ebből kifolyólag a következő kört mindig egy másik játékos kezdi, tehát nem mindig ugyanaz a játékos kezdi a kört. A játékosok a körükben különböző akciókat hajtanak végre, ez is elég részletesen le van írva a könyvbe, a szabálykönyvbe. Én egy kicsit úgy érzem, hogy ez a szabálykönyv olyan embereknek készült, akik már ismerik a játékot, viszont aki nem ismeri a játékot, ez a szabálykönyvből akarja megismerni, tehát egy kicsit olyan 22-es csapdája ez a helyzet. De az a lényeg, hogy nagyon sokféle akciót ír a szabálykönyv, de alapjában véve a leggyakoribb két akció, ami előfordulhat, az az egyik, hogy nagyon sok akciót a legénységünkkel kell csinálni, tehát ha olyan akciót csinálunk, ami az a legénység kell, akkor így el kell fordítani a legénységet, és a következő körünk elején fordul vissza. És vannak olyan akciók, ami pedig kártya akciók. Tehát például a víz azt csinálja, hogyha elforgattunk egy karaktert, eldobjuk a vizet, és visszaforgathatjuk a karaktert. A kártyákon meg a tokeneken különböző szimbólumok vannak, nem kell megijedni, vannak olyan játékok, szerintem például a Mistfall nagyon jó példa erre, ahol ez nagyon túl van bonyolítva, hogy mi eurójáték vagyunk, és csak szimbólumokat használunk, és totál követhetetlen a dolog. Itt azért nem erről van szó, nagyon egyértelműek a szimbólumok. Alapjában véve a játékban úgy fogunk tudni haladni, hogy a karaktereinkkel felvesszük ezeket a tokeneket. Ezek a tokenek különböző dolgot adnak nekünk. Ha ezt a tokent vesszük fel, akkor látható rajta egy ugyanolyan láncsa, mint ami a mirás kártyák hátlapján, meg egy 3-as szám. Az azt jelenti, hogy ha ezt a tokent felvesszük, akkor felhúzhatunk 3 mirás kártyát a kezünkbe. És ugye itt számít az, hogy mekkora a hand size-unk, hány kártya lehet a kezünkbe. Ugye nekem most ilyen helyzetben 12 kártya lehet a kezembe, és most 6 darab kártya van. Vagyis hát ugye húztam egy kártyát, amit szerintem a legjobb kártya a játékban, amit viszont be is kell tennem ide, felhúztam a páncélozott lencélt, róla beszéltem, és ezt eldobom. Róla beszéltem, de simán végig lehet játszani a játékot. Ha egy olyan kártyát húztunk, aminek van ilyen fejrésze, és nincs elég hely, akkor vagy azt kell eldobnunk, vagy valamelyik másik kártyát. Ha felhúzzuk azt a tokent, aminek kis ember van, akkor elfogadjuk a karaktert, felveszünk a tokent, és kapunk egy legénységet. Ez egyrészt módosítani fogja a hand size-unkat, ugye eddig 12 volt, most már csak 9, másrészt vele egyből akciózhatunk is, és innentől a további körökbe 2
crew actionünk van, 2 akciót tudunk csinálni a legénységünkkel. Vagy felvehetjük ezt a tokent, és ha ilyen tokent veszünk fel, akkor felhúzhatunk egy lapot a pletyka pakliból. A pletyka pakli effektíve 2 részből áll, választhatjuk, hogy az alsó vagy a felső részt hajtjuk végre, és effektíve az adott, mind a alsó, mind a felső részen rajta van mind a 3 pletyka tokennek a szimbóluma, és megmondja, hogy merre kell mozgatni őket. És hogyha az összes, ha megtettük, kiválasztja az adott játékos, aki felvette, mozgatja esetleg a tokeneket, ha a pletyka token olyan mezőre megy, ami még nem volt felfedve, akkor azt fel kell fedni. A rajta lévő pontokra, roncsokra, ami elsüllyedt, rozsdásodó hajókat, kis kolóniákat, egyebeket ábrázol, mindegyik olyanra tenni kell egy véletlenszerű tokent, és hogyha az összes pletyka tokent felfedtük, akkor tehetik meg azt a játékosok, hogy elmennek bármelyik helyre, ahol pletyka token van, és a szabálykönyvben meghatározott számú ugyanolyan színű, és játékosonként egy nem olyan színű győzelmi kártyát, ha bemutatnak, összesen ilyen csoportban, egyedül, úgy, amúgy, akkor van még a játéknak, és az nyert, aki abban a csoportban van, aki az adott pletyka jelző lapkáján felmutatta az adott számú győzelmi kártyát. Plusz nem szabad, hogy azon a lapkán raider legyen. Ekkor lehet nyerni. A körök úgy mennek, hogy vannak akcióink, és van mozgásunk. A mozgást nem lehet megszakítani. Tehát csináljuk azt, hogy mozgunk, akciózunk, mozgunk, vagy akciózunk, mozgunk és akciózunk, de azt nem lehet csinálni, hogy mozgunk, akciózunk és mozgunk. Tehát a mozgást nem lehet megszakítani. Amíg vitorlási járművünk van, addig a mozgást meghatározza a szél. A szélerősség, ugye, ami ebben az esetben itt most 4-es, nem azt mondja, hogy 4 mezőt mozoghatunk, hanem 4 mozgási akciónk van. Azt, hogy egy mozgási akcióval mennyit mozoghatunk, azt a szél irányjelző, a szélerősség jelző mutatja meg. Ahol egyes irányú egy nyíl van, ha arra mozgunk 1 hexát tudunk mozogni, ha olyan irányba mozgunk, ahol 2 van, 2 hexát tudunk mozogni. Tehát ha én most elkezdek mozogni, én azt mondom, hogy nagyon fontos a plusz legénység, és erre mozognék. De ugye arra pont nem lehet, mert arra nem fúj, széllel szemben nem lehet mozogni, tehát cikcakkoznom kell. Mozogtam 4-et. A kislánynak az a specialitása, hogy neki a szél erősség, tehát az, hogy egy körbe hány mozgás akciója van, amíg széllel mozog, ez plusz 1, tehát 5 akcióm lehetne. Hogyha én azt mondanám, hogy erre akarok mozogni, ilyen irányba, akkor egy mozgás akcióval mozognék 2 helyet, még egy mozgásakcióval, még 2, még egy mozgásakcióval, még 2, és igaz, hogy mozogtam már 6 lépést, de ez még mindig csak 3 akció, tehát még akár tudnék 4, 5-öt. Nagyon fontos a legénység, vegyünk fel legénységet, fedjünk fel rumorkártyát, a későbbiekben szerezünk plusz felszerelést, és játékos számtól függően, és ugye miután aktivizáltuk a karakterünket, a játékos számtól függően aktivizálni kell a raideröket. Ez a raider aktivizálás úgy megy, hogy felfedjük a legfelső kártyát. A felső része azt mondja meg, hogy mit csinálnak a már most pályán lévő raiderök, az alsó része pedig, hogy milyen jelölésű spawning pointra jönnek raiderök. Tehát azt mondja, most kamion jön minden C pontra. Megnézzük a pick-upot, pick-up jön minden B jelölésű spawning pointra, és megnézzük a speedster-t, jön egy speedster minden A jelölésű pontra. Ugye, amit mondtam, hogy ha az összes raider kártya aktivizálva van, akkor a játékosnak van még egy köre, ugye felvettük ezt is, és mondjuk, mivel van már egy páncélozott lencélünk, felfedjük a másik pletyka jelzőt, és veszünk fel még tárgyakat.
Hát felhúztuk a másik páncélozottat is, de az már nekünk nem kell. Inkább fegyverkezünk. És ugye változik az időjárás, egyel csökken a szél ereje, és forgatni is kell a szél. Változik a szélirány. Innentől 3-as erejű a szél, és változik, hogy merre mozgunk, milyen erősségű. Ugye ezeket a kártyákat levesszük, és már is látjuk, hogy a második körben járunk. A játék 6 körig tart, nincs időhúzás, nincs kempelés, nem lehet azt csinálni, hogy én első körökben csak építkezek, és összeszedem a felszerelést, mindenképp mozogni kell, mindenképp haladni kell, mindenképp meg kell keresni a pletykakártyákat, mindenképp fel kell szedni a győzelmi kártyákat, mert 6 kör alatt, ha nem nyernek a játékosok valamilyen összeállításban és formában, akkor veszítenek. És térjünk rá még egy dologra, ami számomra legfurcsább ebben a szabálykönyvben, a harcrendszerre. A harcrendszer a következőképpen működik, mind a játékos karaktereknek, mind a járműveknek van egy legénységszámuk, effektíve ez a HP. Amíg nem szerzünk plusz legénységet, addig csak a karakterünk, 1 HP-nk van. Ha őt megölik, akkor a játékmódtól függően akár ki is eshetünk a játékból, vagy valahol újra kezdünk, feltámadunk. Ha már több legénységünk van, akkor ha sebzést szenvedünk, és nem tudjuk azt a sebzést levédeni, ugye először érdemes nem a karakterünket, hanem az extra legénységeket feláldozni. A járműveknek is megvan a maga legénységszáma, általában a legtöbb járművek 2-es, legalábbis most a Speedsternek, a platós teherautónak és a kamionnak 2-es. Ami nagyon érdekes, hogy kétféle sebzést ismer a szabálykönyv, az egyiket normál sebzésnek hívja, a másikat pedig páncéltörő sebzésnek. Ez úgy működik, hogy mondjuk ez a Speedster megtámad engem. Bocsánat, ez egy pickup. A pickupnak ugye ez úgy megy, hogy én cselekszek, idejöttem, aktivizáljuk a pickupot. Most ez a kártya pont azt mutatná, hogy nem támad a pickup, hanem 3-mal többet mozog, de már ugye ott van mellettem, de nem támad. De tételezzük fel, hogy egy olyan kártyát húztunk, amin az van, hogy a pickup sebez egy sima sebzést. Már a sebzés is nagyon érdekes, mert a két ikon az olyan, hát megtévesztő. Itt a láncsa. A láncsának a felső ikonja, amin egy fej van egy pajzson, egy koponya, az a páncéltörő sebzés, és az alsó, ahol a koponya át van szúrva egy láncsával, az a sima sebzés. Mindegy. Lényeg, ami lényeg. A pickup megtámad engem, sebez egyet. Ugye eleve az én lencélemnek már van egy 1-es páncélja, tehát lepattam rólam a sebzést, kinevetem, de ha a kezdő lencélem van, akkor a sima sebzést le tudom védeni páncéllal, gyógyítással, vagy legénységgel, tehát ugye ha nem tudom máshogy megakadályozni, hogy sebződjek, eldobhatok egy legénységet is. De én most azt mondom, hogy van itt egy kártya a kezemben, ami azt mondja, hogy ha ezt eldobom, adj nekem egy páncélt, levédtem ezt a sebzést. Megint én jövök körökkel később, még mindig ugyanitt vagyunk, és én szeretném azt a pickupot leverni. A pickupnak is 2 legénysége van, tehát 2 HP-ja van, de van egy páncélja. A páncéltörő sebzést, a páncél ugye levon a sebzésből, tehát ha én azt mondom, hogy sebzek 3 sima sebzést a pickupon, egy támadással, vagy konkretizáljunk, itt van egy balta, ami 2 kell hozzá egy legénység, és 2 nem páncéltörő, normál sebzést okoz. Azt mondom, hogy a kislánnyal belevágok a baltával a pickupba, 2 sebzést okozok. Ugye egy sebzést lefog a páncélja, egy pedig bement, mivel még van egy sebe, fejre kell állítani, így jelzzük, hogy sérült. A másik legénységemnek odadom a másik baltát, ez is sebez 2-t, egyet lefog a páncél, a másik bemegy, legyőztem a pickupot, kapok egy Raider kártyát, egy Mirage kártyát, és lenyúlhatom a járművüket. Ha azonban egyből páncéltörő sebzés sebzek, itt van a láncsa. A láncsa azt mondja, hogy vagy egy legénység használja és sebez egy simát, vagy egy legénység használja, el kell dobnom a kártyát, és akkor páncéltörőt sebez. Ha én úgy döntök, hogy úgy kezdem a támadást, hogy odadom ezt a kislánynak
és azt mondom, hogy eldobom a kártyát, sebzek egy páncéltörőt, akkor ugye hiába van egyes páncélja a Raidernek, nem fogja le, hanem egyből besérül egyet. És ami a gondom a harcrendszerre az, hogyha most van még egy láncsám, és ugyanúgy még egyszer eldobom a másik láncsát, és 2 páncélt sebeztem, 2 sebzéssel megöltem a pick-upot. Ha azt választom, hogy 4 sima sebzést, tehát egyszer kettőt osztok le, ugye a balta 2 sebez, 1 sebzés lefog a páncél, egy bement, sérül, még egy balta, 1 lefog a páncél, 2, 1 bemegy, meghalt. Tehát vagy leosztok 2 páncéltörő sebzést és egyből elvittem, vagy leosztok 4 sima sebzést és megöltem. A gond az, hogy ha a 2-t keverem. Nem tudom, hogy ez szándékos-e. Lehet, hogy a játéktervezői ezt szándékosan így csinálták, hogy rávegyék a játékosokat arra, hogy ha páncéltörő sebzést akarnak használni, akkor bizony tisztán páncéltörő sebzéssel öljék meg a raideröket, vagy esetleg ezt nem vették észre, de hogyha keverjük a 2-t, tehát ha azt mondom, hogy eldobom a láncsát, és sebzek egy páncéltörőt, ugye nem fogja meg a pick-up páncélja, bekap egy sebzést. A baltával beleütök 2-t, 1 lefog a páncél, 1 bemegy, meghalt. Ha keverem a sebzést, 2 sebzést, ugye 3 sebzést osztottam le, egy páncéltörőt, meg 2 simát. És ha így csinálom, akkor effektíve nincs különbség a páncéltörő meg a sima sebzés között. Úgyhogy ez egy kicsit furcsa, hogy hiába tettem bele 1, és ez egyből átment, hogyha nem a másik sebzésen is páncéltörő, akkor megint 2 kell. Nem tudom, lehet, hogy szándékos, lehet, hogy így tervezték. Azokkal a játékosokkal, akikkel én teszteltem a játékot, egyöntetően az volt a véleményük, hogy talán ez a szabályrendszernek a leggyengébb része, hogy egy kicsit furcsa, kicsit idegesítő. Ennyit nagyjából arról, hogy néz ki konkrétan a játék. A vége az, hogy felfedjük az összes pletykakártyát, mozgattuk az összes pletykatókent, a játékosok elmennek arra a mezőre, ahol az egyik pletykatóken van, és akkor le kell tenniük bizonyos számú győzelmi kártyát, nem lehet azon a mezőn raider, tehát meg kell ölni, és akkor nyernek. Szerintem a Salt Lands egy jó játék, nagyon jól adja vissza a posztapokaliptikus, üldözéses, menekülős, Mad Max-es hangulatot nagyon jól. Azt hiszem, ebben nagyon komoly szerepe van annak, hogy max 6 kör lehet a játék, tehát nem engedi leülni a dinamikát, nem engedi a játékosokat, a mozgásokat leülni. A szélrendszer, a lencélekkel való közlekedés zseniálisan jól van megcsinálva. Nem értek egyet azokkal, akik azt mondják, hogy nincs értelme egy idő után a lencéleknek, és el kell dobni, és úgyis benzines járműre vált az ember. Ahány tesztjátékot játszottunk, 1 játékossal, 2 játékossal, 4 játékossal, 5 játékossal, mindegyikbe lencéllel csináltam végig, és mindegyikbe tudtam nyerni. Soha nem hiányzott a benzines jármű. A szabálykönyv szerintem nem igazán támogatja azt, hogy egy kezdőtársas játékos eligazodjon rajta. Ugye a játék elve Kickstarter-ös volt, tehát angol nyelvű szabálykönyv van a dobozban, hozzáférhető a neten a magyar, és nincs ebben semmi gond, de a szerkesztése szerintem egy kicsit elijesztheti a kezdőbb, tapasztalatlanabb játékosokat. És mint mondtam, a harcrendszert lehet, hogy én értettem félre valamit, tehát lehet, hogy a szerzők, a készítők el tudják mondani, hogy én hol értettem félre azt a harcrendszert, amit ők írtak, és miért nincs igazam, elfogadom. Nem azt mondom, hogy egyértelműen rossz a harcrendszer, hanem azt mondom, hogy ez a sima és páncéltörő sebzésnek a kezelése, én ahány emberrel játszottam, mindegyikből valamiféle borzongást, értetlenséget váltott ki. Ennek ellenére nagyon jó a játék, nagyon szépen van megvalósítva. Ha megnézem a doboz hátlapját, a doboz azt írja, hogy Graphic Art and Design Losonci Bazsó. Nem tudom, nem ismerem Losonci Bazsót, de gratulálni szeretnék neki, és büszke vagyok rá, hogy egy olyan játékot tarthatok a kezemben, aminek ő csinálta a grafikáját.
nagyon szép, hozzáad a játék sikeréhez, a játék pozitívumához, a hangulathoz, abszolút hozzáad a grafika, nagyon gyönyörű a játék. Az eddigi játékvideókban minden játéknak adtam egy pontszámot. Azoktól a tesztjátékosoktól, akikkel együtt játszottam a Southlands-et, kaptam javaslatokat, hogy ők szerintük mennyi pontot ér a Southlands. Ez kevesebb, mint amit én adok. Én azt mondom, hogy ez a játék egy erős 7-es, ez egy jó játék. Vannak szerintem, az én tapasztalatom alapján vannak apró nüanszai, amik negatívak, de még mindig nem azt mondja, hogy egy rossz játék. Tudok rossz játékot is mondani, ha arról van szó, tudok olyan játékokat mondani, amik kimondottan rosszul sikerültek szerintem, és mindenki más szerint, aki próbálta őket, ez nem egy rossz játék, ez egy jó játék. Lenne még hova fejlődnie, lenne mit igazítani a szabálykönyvön, lenne mit igazítani az én tapasztalataim szerint a szabályokon, de egy jó játék, egy stabil jó játék. Nem hosszú idejű a játék, nem egy egész estés játék, egy este alatt több partit is le lehet játszani, és ha az ember beletanul a szabályokba, amúgy a játékmódokat ki lehet használni, és nagyon izgalmassá teszik a játékot, hogyha már kellő rutinunk van benne. Nagyon szépen köszönöm a Antler Gamesnek, Gombos Gergőnek, Droszdi Andrásnak és a többieknek, hogy rendelkezésemre bocsátották ezt a játékot. Gratulálni szeretnék nekik, mert egy nagyon jó játékot csináltak. A nézőknek köszönöm a figyelmet, jó játékot, további szép napot kívánok, Dudás Lajos vagyok, ez a kocka el van vetve, üdvözlöm a kedves nézőket, sziasztok!